Ilyen. Te Jan, kérdezz ma. Kérdeljál ma vele, azt írjál. Jaj, az a gyerek, Kevin, aha! Aki mit csinál? Kevin! Mikor Kevinnek a feje? Ibolya, hoztad ide? Hozd ide! Hozd ide! Ja, jó van ma sok lesz. Kevin csókolod, Izé- és a hallal. Lehet 3 Hol lett? Hol van édesem? Facebook. Nem. Jó van ma. Elaludtam meg. Na vidd el ezt a Itt videót. vagy te is. Itt vagy te is. Menjél le! Menj innen. Kaszké. Menj el, teszed mit a fasz. Gion. Csókolóztál, buzi gyerek? Csókolóztál? Hallod, mit mond? Hát, Itt volt reggel, azt ki a... Hát, mondját, hordtam, mondját, vettem, mások mondanak a annyi. Tegnap is Itt voltál, adja. bár? Voltam be. Nem Lukász most már. Fel akartam,